Sziasztok! Itt üldögélünk a barátommal, de ő annyira szerény, hogy nem szeretné saját magát fényezni, úgyhogy ebben a videóban én fogom elmondani, hogy milyen funkciókkal bír, és hogy azokat hogyan lehet beprogramozni. Tartsatok velem ma is! Ahogy már a korábbi videókban is mondtam, vannak olyan sörfőző automaták, például ilyen a Keglennek a Bruzillája is, amik teljesen egyedi konstrukciók, ugyanezen az elven működnek, tehát mindegyik ugyanúgy működik, hogy van egy belső fazék, kivehető fazékrész, van egy szivattyú, ami felnyomja, alulról elszívja és felnyomja a tetejére a sörlét, tehát alapvetően a működési elv ugyanez, de vannak olyan gépek, amik teljesen egyedi konstrukciók, és vannak olyanok, amilyen például ez is, amelyeken szemmel látható a termékfotók meg a leírás alapján is, hogy hát nagyjából valószínűleg ugyanannak a gyárnak a termékei, ugyanarra a témára nagyon kis különbséggel való variációk, és ezeknek a vezérlő egységei is ugyanaz. Lehet, hogy a színe vagy egy nagyon kicsit a gomboknak a dizájnja más, de a vezérlő egység lényegében ugyanaz, és ezeknek a programozása is megegyezik, úgyhogy amit én most el fogok mondani erre a Vevoros automatára, az tulajdonképpen viszonylag sok márkára érvényes, azokat is ugyanúgy lehet programozni. Én például egy Brumonk gépnek a magyar nyelvű használati utasítását találtam meg a neten, és az alapján ez tökéletesen programozható. És hát azért keresgéltem a neten, mert egyrészt ennek a Vevorosnak a saját használati útmutatója csak angol nyelven van, ugyan viszonylag részletesen le van benne írva, hogy hogyan kell programozni, mind manuál, mind autómódban, de ettől függetlenül azért nekem is végig kellett gondolni, hogy tulajdonképpen ez hogyan is működik, és főleg így angolul nem biztos, hogy mindenkinek érthető, úgyhogy szerintem sokaknak hasznos lesz, amit most mutatni fogok. Az ilyen gépeket kétféle módon lehet használni, manuális és automata beállításokkal. Itt az oldalán van kettő kapcsoló, ugye az egyik a bekapcsoló gomb, a másik pedig a pumpának, a szivattyúnak a bekapcsolója, nekünk az most nem fog kelleni. Magát a készüléket, ahogy bekapcsolom, így kis hangjelzéssel beindul, és egyből mutatja is a kijelzőn, hogy mekkora hőmérsékletet mér itt belül a fazéknak az aljába. Azt egyébként megmutatom, hogy itt van alul, ott nem tudom mennyire látszik, ott van egy ilyen kis pöcök, az igazából a hőmérő, ami azért nagyon jó, hogy itt az edénynek az aljában van, mert ugye ez így meg tudja akadályozni, hogy túlmelegedjen benne a folyadék, hiszen közvetlenül itt a fűtőszál fölött méri a hőmérsékletet, tehát nincs az, hogy itt a fűtőszálnál túlszalad a hőmérséklet, mert valahol máshol van benne a hőmérő. Úgyhogy ez szerintem egy ügyes dolog. Na de a programozás. Ugye van, aki igazából nem szereti programozni, nekik itt van a manuális mód, ami azt jelenti, hogy ha benyomom, akkor egyszerűen be lehet állítani a teljesítményt, hogy mekkora fűtő teljesítménnyel melegítsen. Ez azért lényeges, hogy állítható, mert ugye lehetséges, hogy bizonyos idő alatt bizonyos sebességgel szeretnénk a következő hőfoklépcsőt elérni, és akkor itt szabályozható, hogy mekkora teljesítménnyel melegítsen, legyen mondjuk egy ilyen 2000 watt, és a következő, ami állítható, illetve hát ezeket a paramétereket, a teljesítményt, a hőmérsékletet és az időtartamot bármilyen sorrendben állíthatjuk, hiszen ezeknek itt külön dedikált gombjai vannak, itt van a power, itt van a temp, mint a temperature, tehát hőmérséklet, legyen mondjuk 54 fok, tehát a plusz és a mínusz gombokkal lehet fölfelé és lefelé állítani mindegyik értéket, és a harmadik érték pedig a timer, tehát időzítő, azt benyomva pedig a plusz-mínusz gombokkal az időtartamot lehet beállítani. Tehát tegyük fel, hogy egy alap fehérje pihentető fázist akarunk elindítani, amire egy ilyen 2000 wattos teljesítmény, a
54 fok, és a 15 perc teljesen megfelelő. Miután ezeket így beállítottuk, természetesen feltételezzük, hogy már benne van a víz a gépben, akkor a start gomb benyomásával ez el is indul, és akkor innentől kezdve először is felmelegíti a benne lévő folyadékot a megadott 54 fokra, amikor pedig azt eléri, akkor itt ez a 15 perces visszaszámlálás elindul, és 15 percen keresztül tartja ezt a hőmérsékletet, és a végén pedig szól, hogy végzett. És akkor, hogyha ilyen manuál módba akarunk tovább menni, akkor itt ugyanilyen módon beállíthatjuk a következő hőmérsékletet, a következő időtartamot, és a start gombot újra megnyomva újra elindíthatjuk azt az adott programot, és aztán így tovább akárhány ilyen manuális lépcsőt szeretnénk csinálni. Ami viszont ezekben a gépekben sokkal érdekesebb, az nem ez a manuális, hanem az automata funkció, ahol ezeket az egymás után következő különböző hőfokú hőlépcsőket, sőt még a forralás és a forralás során különböző időtartamokban adagolandó komlóknak az időpontját is külön-külön be lehet programozni, és azt a programot utána egyben elindítani, és azt utána teljes mértékben önállóan végigviszi. Ez az, ami igazán megkönnyíti a dolgunkat. Így használtam az sörfőző videósorozat előző részében, ahol ugye az apa sört készítettem. Ez már egy kicsit komplikáltabb ennek a programozása. Nézzük meg azt is. Először bekapcsoljuk a gépet, akkor előjön ez az alapkijelző, ahol ugye csak a hőmérsékletet mutatja. Ekkor a power és a timer gombokat egyszerre nyomva kell tartanunk 5 másodpercig. És akkor itt megjelenik fönt a programnak a szába. Most az R jelöli a programot, az R3. Itt tudunk választani már előre beprogramozott programok közül. Én 2-t már beprogramoztam, ez az R3-as program, ez még üres, úgyhogy most ezt kiválasztom, és ekkor a start gombot benyomva vissza tudunk lépni az alapkijelzőre, és most az autó gombot benyomva ez a 3-as program jelenik meg, és most kell nekünk beállítanunk a 3-as program S1, tehát első lépésének a paramétereit, ugyanúgy egyébként, ahogy az előbb a manuálisnál mutattam, tehát először beállítjuk a teljesítményt, legyen mondjuk 2000 watt, beállítjuk a hőmérsékletet, az ugye az első fehérje pihentető fázis legyen ugyanúgy 54 fok, ahogy az előbb beállítottam, és az idő pedig legyen ugye 15 perc, ahogy az előbb beállítottam, és most jön a lényegi különbség, ugyanis most az történik, hogy az autó gomb újra benyomásával átlépünk az S2, tehát a második lépéshez, ahol ugye a következő lépcsőfokot állíthatjuk be. Power 2000 watt, hőmérséklet mondjuk legyen 64 fok. Természetesen ez attól függ, hogy milyen receptet készítesz. Most ez egy ilyen több hőlépcsős recept, csak azért, hogy megmutassam, hogy hogy kell programozni, tehát mondjuk a második hőlépcső legyen 64 fok, az időzítő pedig legyen mondjuk, mit tudom én, 40 perc. Az autó gombbal tovább lépünk a harmadik lépcsőre, ott megint 2000 watt, a hőmérséklet legyen, most szerintem már boiling, de még mi nem a forralás fázist akarjuk, ilyenkor lejjebb vesszük a hőmérsékletet, és akkor kilép a forralás fázisból,
legyen mondjuk a második, illetve a harmadik hőlépcső legyen mondjuk 68 fok, és az időzítő pedig mondjuk 30 perc. Az autógombbal tudunk mindig tovább lépni, legyen még egy negyedik hőlépcsőnk is, mondjuk 78 fok, ez már a kicefrézés, itt fixáljuk az eddig kialakult, a 64 és a 68 fokos hőlépcsőn kialakult cukorprofilt, a 64 fokon inkább erjeszthető, a 68 fokon meg inkább nem erjeszthető cukrok jönnek létre, ezzel tudjuk szabályozni, hogy a késsörünk majd milyen édes, milyen telt legyen. Legyen ez mondjuk mindösszesen 10 perc, és az autógombbal megint csak tovább lépünk, és akkor most jön el a forralás. Azért nem 2500 wattra rakom, mert múltkor egy picit a forralás legelején az aljára lekapott az ilyen lerakódott fehérje és szmötyi, úgyhogy ezt talán azzal el tudjuk kerülni, hogyha nem maximális teljesítményen próbáljuk felforralni, és akkor a hőmérsékletet, hogyha felnyomjuk a 100 fokra, akkor automatikusan belép a forralás üzemmódba, mindjárt látni fogod, hogy kiírja azonnal, amint a hőmérsékletet így maximumra felnyomjuk, ugye ez neki a maximum, följebb nem lehet állítani, itt egyből megjelent, hogy boiling, tehát forralás, és akkor az időzítőnk pedig legyen mondjuk 60 perc. És akkor most jön az igazán érdekes része a dolognak, ezzel egy kicsit szarakodnom kellett, amire rájöttem, hogyha benyomjuk az autógombot, akkor kiírja, hogy hop 1, tehát az első komlót mikor akarjuk hozzátenni, és itt ezt az időt úgy adjuk meg, hogy mennyi legyen még hátra a forralásból, amikor beletesszük a komlót, tehát itt azt az időt kell beállítanunk, hogy mennyi legyen még hátra. A 60 perces forralásból én szeretném a legelején beletenni az első komlót, 60 percen nem engedi állítani, de 59 percet enged, tehát a forralás elkezdése után, amikor eléri a 100 fokot, onnantól kezdve 1 perc múlva szólni fog, hogy mehet bele az első komló, és akkor itt a timer gombbal lehet átlépni a következő komlóra, hop 2, az mondjuk legyen benne mondjuk 30 percig, tehát a forralás felénél 30 percnél fog szólni, hogy mehet bele a második komló, és mondjuk a komló 3-at pedig állítsuk mondjuk, mit tudom én, az utolsó 5 percet legyen benne, hogy ennek már csak az aromái kerüljenek bele, és amikor mindezzel végeztünk, akkor a start-stop gombbal elindíthatjuk a programot, ugye beprogramoztunk egy 54 fokos, egy 64 fokos, egy 68 és egy 78 fokos hőlépcsőt, majd pedig 60 perces forralást, amelynél 59 percnyi forralásra, 30 percnyi forralásra és 5 percnyi forralásra beleteszünk egy-egy adag komlót. Ez így néz ki a programunk, és akkor a start-stop gombbal elindíthatjuk, de természetesen most szeretném lestoppolni. Gyorsan végignyomkodtam, hogy ne kezdjen el itt a fűtőszál melegíteni. Ilyenkor van még egy nagyon fontos feladatunk, hogy el kell mentsük azt a programot, amit az előbb beállítottunk, mert ha most kikapcsolnám a gépet, akkor nem mentené el ezt a 3-as programot, hanem a következő bekapcsoláskor ez nem lenne meg. Ilyenkor a manuál gombbal be kell lépnünk a manuál beállításba, és ekkor a manuál gombot nyomva kell tartanunk 5 másodpercen keresztül.
és ezzel a hosszabb hangjelzéssel jelzi, hogy elmentette nekünk az automata beállításban a programot, meg a manuál beállítást is, ami éppen a kijelzőn látszik. Ez egy kicsit nekem fura, hogy így kell elmenteni, de hát így kell. És akkor ilyenkor, hogyha kikapcsolom, és újra visszakapcsolom, és benyomom az autó gombot, akkor ott megjelenik a 3-as programunk azokkal a paraméterekkel, amiket beállítottunk, és innentől kezdve a start-stop gombbal el tudjuk indítani az előbb beállított, elmentett programunkat. És hát a sörfőzéshez tulajdonképpen ennyit kell tudni a beállításokról, de azt azonban még érdemes elmondani, hogy egy ilyen gép sokkal jobban kihasználható, mint ahogy azt sokan gondolnák, hiszen valójában nem csak sörfőzésre lehet használni, hogyha teszel bele valami ilyen fémrácsot, vagy ilyen távtartót az aljába, akkor akár befőzésre is lehet használni, tehát feltöltöd a megfelelő mennyiségig vízzel, beleállítod a befőttes üvegeket, és akkor a beállított hőmérsékleten a megadott ideig lehet szépen dunsztolni, és így tartósítani, de lehet éppenséggel forrad bor készítésre is használni, arra is tökéletes, hogy itt a csapon lehet ugye csapolni belőle, vagy bármilyen meleg italt, például teát is lehet benne melegen tartani, és a csapján szépen csapolni, de például szovidálni is tökéletesen lehet benne, hiszen egy megadott hőmérsékletet nagyon szépen tudja tartani, és így meg még gazdaságosabb lehet a befektetés, hogyha veszel egy ilyet, hogyha ilyen egyéb dolgokra is használod, meg ráadásul, hogyha ezeket a felhasználási lehetőséget előadod otthon a párodnak, akkor lehet, hogy ő is könnyebben beleegyezik, hogy egy ilyen gépet vegyél magadnak a sörfőzéshez. No, remélem ez a videó hasznos volt a számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, hogyha még nem vagy, mert érdekes dolgokkal folytatódik hamarosan a sörfőző videósorozat, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! I got a trial tomorrow at 9:15. My lawyer tells me I'm facing 1 to 3. I'm a worried man.